A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Itt vagyunk megint a Lap Timinggal, és két különleges autó van mögöttünk. Az egyik egy olyan Audi, amelyik nagyon sok filmben szerepelt, és kamerán kívül sokáig beszélgettünk, hogy vajon ez a változat éppen melyik filmben, de majd erre rátérünk akkor, amikor az Audival fogunk foglalkozni. A másik pedig egy új Renault termék, egy új SUV, ami számomra legjobban egyébként egy BMW X4-re hasonlít. Ezt János ismeri igazándiból jobban. Ez a Renault Arkana, hogy ne hibázzak, de nagyon sok beceneve van már az autónak az elmúlt időszakban, pedig nem régen van a magyar piacon. Igen, és közben meg olyan szél lett hátul, hogy nem látod, de mindjárt leszáll a volinónk. Igen, én Ankarának hívom, tehát az Arkanából én Ankarát hord, de amúgy meg Aranka. Igen, Renault házán belül pedig Aranka. Aranka. Úgyhogy, kedves igen. Női névként. De igen, én is így ismerem inkább. Mindenki úgy kérdezte, hogy az a Renault-nak az X4-ese? Úgyhogy igen, az. Tehát, hogy de ez van, aki GLC-nek hívja. Igen. Azt is belelátja. De nekem igen, a tetővonal nekem sokkal inkább X4-es. És milyen technikai háttér rendelkezik nekünk? Az nagyon erős, mert a Renault Sportnak van nagyon jó motorja is. De főleg nem látom, hogy az RS Line. Igen. Egyébként a kormányon ilyen kis RS logó van. Igen, mert a oldalt is miről beszélsz? Most már például az is újdonság, hogy a RS Line csomagot majdnem mindenhez lehet kérni, tehát azt hiszem még a plug-in hibridhez is. Úgyhogy szerintem most már lehet ugye ebben a világban is sportos kinézetet, hiába nagyon zöld autód van. Ebben az 1.4-es nagyon ismert, vagy 1.33-as ismert motor van, ugye ez a 140 lovas kivitel, mild hibrid, tehát egy nagyon pici elektromotor besegít, de igazából ugyanaz a motor, mint ami volt. Ugye ennek rengeteg teljesítmény szintje létezett, az akár a Renault belül is, de aztán valamiért majdnem minden kivitelnél ezt tartották meg. Gondolom a EU normáknak ez a leginkább megfelelő. Tehát ha ennél többet hoznak ki, akkor már nehéz beleférni szerintem abba a környezetkibocsátási értékek közé, ahol szeretnék. Amúgy pedig ugye teljesen új modell, ugye meg is van emelve, hogy ez egy szabadidőautó. Egyébként ez a motor az, amit igen sok márkánál ismerünk. Igen, ez az, ami minden. Tehát Merciként is fut, ugye Dacia-ként, Nissanként, meg azt hiszem még Mitsubishi-ként is, mert ugye a maga fejlesztés az Mitsubishi-vel is közösen zajlott. Úgyhogy ez egy ilyen világmotor. Mindenki beletette apait, anyait. Nagyot akartak alkotni. Aztán valaki kivett belőle. És Habi, mit vársz ettől a X4 GLC Aranka kombótól? Hát igazándiból nem tudom pontosan, hogy mihez kéne hasonlítanunk. Ugye a Capturnál nagyobb, a padlólemeze elvileg Capturhoz hasonlít, de azért hosszabb a tengelytáv, meg azért sokkal nagyobb autó, tehát hogy ahhoz se hasonlíthatjuk. Ugye kategóriában mondjuk, ugye, ami nagyon tetszett nekünk, az a Puma, abból mentünk már többel is, de szerintem a Puma kisebb ennél, meg az is csak erősebb motor, és csak kéziváltóval volt itt. Most ez ugye 140 lóerő, és meg ez a dupla kuplungos automata, szóval... Ami azért nem segít neki. Igen, meg nagyobb a test is, tehát hogy nem lenne fel szerintem ilyen, a Pumához. Ugye Qashqai Kadjarnak a szép verziója gyakorlatilag, mert méretileg olyan... Kultúrát gyerek! Qashqai Kadjarnak a szép verziója. Hát, mert ugye azok a praktikus forma, és ugye azoknál kisebb. Azoknál picit kisebb, főleg úgy, hogy ugye levágott tetővonal, tehát még inkább kisebb. Nem tudom, mire számíthatunk tőle. Egyébként nekem tetszik, úgyhogy... Nekem is nagyon, úgyhogy játszátok le, én meg addig majd keresek, amíg melegítitek, addig keresek valami ellenfelet. Jaj, nézzünk egy hőmérsékletet, igen, mert ezt most már hozzá vagyunk szokva, hogy ijesszük meg magunkat. 25,7. Az nem olyan rossz. Nem. Az a múltkori forgatáshoz képest szinte csoda. Mehető. Egyet azért melegítsél mindenképpen. Jó. Én meg addig nézek eredményeket. Na figyelj testvérem, Renaultból ezzel együtt 29 autóval mentünk. Azért ez nem kis pálya. Jó, az a legtöbb sport RS modell, nem? Hát nagyon sok van. Inkább mondom neked, ilyen Scenic van 1.5 dízellel, Captur 1.2 TCL-vel, Grand Scenic 1.6 DC-vel, Captur 1.0-val. Kadjarra nem is mentünk? Nem. Sokkal inkább ahhoz hasonlítanám. Ez van nyilván Renault belül, és hát akkor abszolútban meg, sőt, szabadidőautót. Hát itt is azért kevés van beírva. Puma ST, Vitara, CX-30, Tivoli. A tipikus mi volt az a szabadidőautós idő? 53.4, azt én nagyon megtanultam. Az 53.4 és 53.5 között volt minden. De valahol ottan körül, ha megy, szerintem az jó, mert alapvetően nem egy nagy motoros. Nem. Nekem az a furcsa, hogy összességében méretileg ez egy normális méretű autónak tűnik, inkább a nagy, jobb autónak. Az a furcsa, hogy ha ránézel, így, tudod, szerintem a dizájntól is ilyen hosszúnak látszik, de hátulról meg keskeny. Igen. Tehát, hogy ilyen... Igen.
de hogy összességében ahhoz meg picit ilyen megmosolyogtató számomra az 1.33. Tudom, hogy marha sok mindenben már ez van. Figyelj, a Mercikben ugye ezt raknak. Nem csak az, hanem hogy méretileg sem akarnak ennél nagyobb motort előadni. De ez egy jó motor egyébként. Tényleg az a furcsa, hogy ugye teljesítményben megyünk visszafele. Tehát 160 lóerő ugye elérhető volt belőle, a Merciben 163 is. Most ez csak 140, de egyébként nem tudom, hogy hány ügyfélnek fáj ez, tehát hogy ebbe a kategóriában. Hát, valószínűleg senkinek. Igen. Valószínűleg senkinek. Tudod, hogy hol fájott maximum? Autópályán, nem? Igen. Amikor mondjuk szeretne Németországba 130-nál többet menni, és ott már azért gondolom ezek szenvednek. Jó, csak arra meg ugye tök érdekes tapasztalat, hogy mikor ilyen ugyanolyan motornak van többfajta teljesítményszintje, a gyengébbek mindig ilyen azért lényegesen jobb fogyasztást tudnak elérni. Tehát az ugye, amikor tesztelgetjük őket, akkor valahogy mindig kiderül, hogy... Igen, igazad van, magas és keskeny. Aha. Két meghajtású egyébként? Aha. Nem is tud lenni összkerék. Egy első kerekes csak. Figyelj, nem dülöngél olyan életveszélyesen, azt nézem az első kanyarokban. Nem dülöngél, felborul. De jó. Annyira halk egyébként. Nagyon. Azért látom, hogy szenved a kanyarokba, de mégis nem tűnik annyira dülöngélősnek maga a kaszni, és mégis szenved a kanyarokba. Szerintem, nem? Hogy? Kanyar után egész jól megindult. Igen. Egy ilyen kis motoros. Hát biztos, hogy nem ez lesz a új csúcsidő. Nem, ezt abból is látom, hogy nagyon ráérünk beszélgetni, mert telik az idő, mire visszajön kedves Csabánk. Mindenki tűkön ülve nézi, hogy... Igen. Kicsit a sikán tűnik olyan szenvedősnek, meg amikor lejön a sikánról, akkor még egy 3-at pattan a hátulja. Bár hát ez egy utcai autónál teljesen megszokott. Nem a sport. De van az a fázis, amikor a drón hangosabb, mint az autó. Igen. Most a kanyarban a gumi hangos. Na hát azért meghallgatjuk. Figyelj, őt visszafordul. Megdühödött? Igen. Kérdés. Az első kör 55, 1.24. Összidő 2 perc, 40 másodperc, 133. Na, valami pozitívot mondjál. Mondjál pozitívat, mert az idő nem az. Hát biztonságos. Jó! Egyébként ez manapság. Ez nagyon fontos. Azt néztük, hogy szám meg a biztonság. nem nagyon dülöngélt. Ez volt a jó Nem, hír. egyébként a futóműve szerintem tök jó, tehát hogyha az elektronikát sikerülne hozzáigazítani, akkor ezen még akár egy jót is lehetne autózni. 55-1 az idő, ami azért fura hír, mert 1.5 dízel Szenikkel mentetek 54-4-et, tehát ebből a szempontból annyira nem mondanám erősnek. De a Szenik az egy nagyon jó. De bevallom, én nem tudtam kikapcsolni benne semmit. Szerintem ezekben már nem nagyon lehet. Azért én nyomkodtam ott a középső kijelzőt, meg mindent, semmit nem tudtam kikapcsolni, így amíg nem egyenesen áll, akkor majd nem ad gázt. Totális összidőben Ford EcoSport 1 liter van 54.9-be, a Tivoli nem olyan régről 55.0, ez pedig 55.124, és öcsém Applauza 55.125. Hát, igen. Nem tépi szét az aszfaltot. Nem. Tehát... Az eredménylistát se, tehát ez 414. idő. János, menjél ennél szerintem. azért jobb kocsi valahogy, szóval, hogy nem tudom. Érzése nem rossz, de nem. Úgy semmi nem történik. Akkor rosszul érzed, tudod? Igen. Azért már az érzésen is bajod van. Igen. Nem történik semmi. Mert... Az a furcsa, hogy hiába benzinmotor, a drón hangosabb, tehát majd hallod, hogy keréknyikorgás van. Igen. Előre még úgy csak-csak, de hogy azért az látszik, hogy hiába nem dől a kaszni, azért a kanyarokba szenved szegény. Igen, és az elején csúszik egy kicsit, ugye elektronika fogja elképesztően, semmi játékosság, semmi, úgyhogy hát ez max kinézetre X4. Igen. És
azt nézem, mert nézők szokták kérdezni, ezen gyári szerelt remek Kumho. Kumhók vannak. Kumho tire van rajta, igen. Kumho. Hát figyelj, nem az a sportirányzat, De irányzat. Eco. Hát figyelj, igen, azért ez egy eres line, tehát azért az erestől azért... Ez nagyon messze van, tehát ez egy szép csomag belül, kívül, meg egy szín, meg valami felni. Pedig egyébként így futóművileg tök jó volt, mert tényleg nem billegett, tehát olyan nagyon stabil volt, úgyhogy sokkal többet elbírna az autó, hogyha... Ez is látszik a mozgásából egyébként, hogy főleg majd az első kanyarokat nézed, hogy tök jól mozog, hát csak nem megy előre. Nem, tehát, hogy igen. Az időeredmény azért ilyen, mondhatjuk úgy, hogy gyászos. Hát eléggé. Ugye a váltó is hát az... kézzel próbálsz, akkor csak bömbölteti a motort, aztán meg felváltott, semmi ereje. Úgyhogy hát igen. A Puma az egy picit más kávéház volt. Az ugye, hát az csoda műsor volt. Még a 155-ös is igen. Egészen odébb volt. Tehát az egy sportos autó ehhez képest, ez biztonságos. Úgyhogy más a fókusz, úgy tűnik. Nem rossz, csak nem erre. Csak már messze nem erre helyezi a hangsúlyt. Használni. Igen. Itt is, amíg teljesen nincs egyenesbe a kormány, addig nem gyorsít. Azért az elmúlt időszakban 2-3 hetente van olyan autó, aminek ezt el kell mondjátok, hogy ez van most már a mai valóságban. Igen. Akkor van csak gáz, amikor egyenesen mész. Igen. És akkor se túl sok. Úgyhogy... Rá kell mennünk a 2000-es évek előtti járművekre. Vagy a 2000-es évek eleje. 2000-es évek eleje, még a autógyártás hőskora, de hát azért ha lesz majd még itt olyan autó, ami az ennél vidámabb. Bár ezzel sincs semmi baj, csak erre nem alkalmas. Igen. Pedig a forma tényleg menő. Igen, szerintem tök jól néz ki. Én először, mikor láttam így a márkakereskedés előtt állni, mondtam, mi ez? Mi ez? De jól néz ki. És pont ilyen narancsárgában láttam, mondom, ez nagyon jól néz ki. 57, 165. 2 másodperccel gyorsabbat mentél. 46,9. Hoppá! Ez azért lehet, mert ő nem tudja kiegyenesíteni a kormányt. Agresszív János. Próbált valami más, de úgy tűnik, de az hogy nem sikerült. Az se annyira adja. Vagy a Kumhók elmelegedtek. Ja, az 57-tel még sokkal rosszabb. Szerintem hagyjuk a táblázatot. Azt meg sem merem nézni. Ez nem a táblázat. Ez nem annak szól. Nem. Szóval azért, hogy a kerékagy mögül alig látszik a féktárcsa. Az is arra utal, hogy nem kell sietni. Nem egy agyon motorizált. János, te egy másik pályán mentél, valószínűleg az agresszivitásod nem sokat segített, meg 2 másodpercet kaptál szinte ezredre. Ez az idő, ez nem a táblázatnak szólt. Nem. Abban maradtunk. Az pont az jutott eszembe az első kör, hogy van egy új fajta elektronika, ez a gázadás ellenálló, vagy nem tudom mi. Nyomhatod nyugodtan. Igen, hogy ha nagy a bekormányzási szög, ahogy én vezetem. Ami a 0 foknál nagyobb. De nem azt, hanem, hogy én egy kicsit a legelején, hogy szeretem az autót. Onnantól kezdve eldöntő, hogy te hülye vagy, de amíg nem áll újra egyenesbe a kormány, én nem gyorsítok. És itt tényleg ezt csinálja, hogy már rég gyorsíthatnak, így villog engedem vissza, és akkor pont egyenesen áll, akkor elkezd gyorsítani. Úgyhogy csodálatos. Ez ilyen Jani gátló van benne. Azt láttuk is. Szerintem ebből az autóból egyelőre elég is volt, térjünk át az Audira. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Több mint 1000 jármű, 10 rendezvény, 5 pavilon élmény, csak egy belépőért készen állsz. Irány az Automobil és Tuning Show, Magyarország legnagyobb autósója. Múlt, jelen és jövő autócsora egy helyen, belépőddel idén egy egyedi Mini Cooper kupét is nyerhetsz. Augusztus 27-29 között Budapesten a Ungexpón. Részletek az amts.hu-n.
Audi. Méghozzá egy olyan Audi, ami azért... Audi. Miután ez nem beköszönés, hanem a műsor közepek köszönhetek. Ja, Van egy jó, közös jó. barátunk Csabival, akivel amikor mentünk, azt hiszem Brunóba volt neki Igen, GT3-as igen. versenye, és vittem le a csajokat, és akkor Audi! De jó. Tudod, Köszönöm szépen. Kihez hasonlítotok? Csorog a nyálam oldalt. Na, viccesek vagytok. még két S8. pálinka is csorog. S8, és ugye azon vívtunk, hogy a Roninba szerettünk ebbe bele, de ugye abban még nem ez az autó volt, hanem még a legelső gömbölyű, amely Párizs utcáin ment keresztbe hosszába, hogy egyébként sosem tudott az autó nyilván, de nagyon megszerettük, és akkor ez pedig a szállítós. Igen. És annak se a legelsője, mert az még BMW volt, hanem ez a sokadik szállító. Jason nyomta ezzel a diszkót és ugratott át mindenen. Csak más motorral. Csak más motorral, mert ugye a W12-es volt benne. Ez egy V10-es. Hát a Gallardo motoros. Igen, emlékszem, Vinyusnak volt ilyen, csak kétszer cseréltetett benne motort, amíg nála volt. Aha, igen. Hoppá. Igen. Ez a Gallardo motoros, János, mit kell erről tudni? Ez egy nagyon menő kocsi, és azért ez 2006, de hogy ezt még én most is be tudnék ülni bármikor. Hát ugye az 5.2-es V10-es nekem a leginkább így emlékezetes, hogy párszor voltam Audi gyárba, és egyszer ott álltak előttem az ilyen motorok, és akkor hogy meg volt címkézve egy az Audiban, megy ugye R8 V10-ben is volt 5.2-es, ment a Lamborghinihez is az 5.2-es, tehát így, ugye ez egy nagyon híres motorjuk. Én sajnálom, hogy a V10-ről így lejöttek, de hát gyakorlatilag lassan már a V8-ról is lejönnek a gyártók. Szerintem ez egy jó motor, már úgy, hogy teljesítményszintűnyileg, aztán ugyanúgy, mint a BMW-vel is az M5-ben az E60-asnak a V10-esével azért tudjuk, hogy bizonyos kilométer felett már nem érdemes menni. Orosz rulett. Le kell pakolni. Egyébként a tulaj nagyon viccesen megjegyezte, hogy olyan másfél éve van nála a kocsi, de egy évig a szerelő használta. Tehát mondtam, hogy akkor igazából nem magadnak vetett, hanem a szerelőnek. És mondta, hogy igen, röhögött vele, hogy eljárt csajozni, meg minden, mert hát próbált mindent rendbeszedni rajta, és mondta, hogy most alapvetően igen jó állapotban van. Csabi, ha jól emlékszem, még ezzel a kasznival sem mentünk, nem hogy essel, de még talán ilyen A8 sem volt nálunk. Nem, Úgyhogy ez egy igazán eleve új- bármilyen A8-assal nem mentünk. Igen. Szerintem nem. Mit vársz? Mert cserébe meg másik márka nagy autóival meg már azért Fú, mentünk. 7-essel mentünk szerintem, ugye, meg S-osztállyal is mentünk, talán egyszer. Talán igen. Valami. Hát mit várnék? Hát nem tudom, ugye 7-7-esből is azt hiszem 740D-vel mentünk. 750D-vel is mentünk. 750D-vel is. Azt nagyon szerették a nézők. Igen, 750D-vel is. Hát szerintem azért azt nem fogja megcsípkedni. Bár ez egy S8-as, úgyhogy sportosabb irányzat, de hát azért ez inkább egy túraautó, mint sportautó. Hát figyelj, mondjuk azért volt itt a Volkswagenből a Phaeton. Igen, most azt azért meg kéne csapni. Főleg, hogy ez egy dízel volt, igen. Az egy dízel Az a Phaeton János volt. taxizott a reptérre. Hát. Igen, tehát azért azt nagyon meg kéne csapkodni, aztán majd meglátjuk a 7-eshez képest. Hát de mondjuk Jason Statham úgy ment vele, mint az álom. Úgyhogy Csak azt kéne lemásolnotok, Annyi, úgyhogy játszátok le. Egyébként közben én elmondom azt nektek. az ilyen borulósat kihagynám Az belőle. ugrós? Igen, de a hátsó kerekes, füstölős driftet se tudom, hogy az pontosan hogy kell, úgyhogy majd mutassátok már meg azt a kapcsolót. Játszátok le, és közben elmondom a nézőknek, hogy ez lesz a 21. Audi. Hát akkor már egy csomó Audi volt. Ez hülye. Pedig még csak reggel van. Igen. Onnan megsütötte a nap, de még nem is süt. Csináljad rendesen, mert nem Na. lesz ebből tévéműsor se. Megyek én. Melegítség. Te viszont ezért hőmérsékletet. ennyit. Menjél el innen. Menjek. Egyet melegítsél. Javul a helyzet, már 25-8. 1,1, 2, az jó. Igen, hát szépen óvatosan. Nézem az Jani jól áll. Már mire gondolsz? Ez az. Amit innen látok. Ja. Figyelj, Honnan látod? ekkora méretű Audiból egy A6 Avant 3 liter TDI-t mernék mondani. Hát vagy ha ilyen motor, akkor R8 V10 Spider. És abból aztán többször is mentünk, igen. Egyébként az menő hogy az A6 Avant 3 TDI az 49,988. Az egyébként az menő. Tehát szerintem, ha ez 50 alá jön, akkor Az már jó, nem? Az már szerintem jó. Mert mondjuk a Phaeton az szerintem fölötte ment. Keresem a Phaetont is a kedvedért, meg próbálok nézni még ekkor, csak hát 500 eredményből kicsit gyenge vagyok. Koncentráljál. Keresek. Próbálok rendes lenni. De egyébként gyönyörű állapotban van. Nagyon csodálatos, úgyhogy innen is gratulálunk a tulajnak, mert úgy mondanám, hogy oda tette. És egy ilyenben nem férsz be, vagy? Dehogy nem. Igen? Ez bármikor. Na. Ráalkuszunk a tulajnál. Mondjuk nem merném megkérdezni az átlagfogyasztását, meg hogy hányszor jár tankolni.
Figyelj, keresek, de még nem találom azokat, amikre rámelni mondani, hogy ellenfél. És már elértem az A6 Avant idejét a Total listában. Chrysler 300 CSRT 8 érdekel? Vagy annyira de, kisebb? 50,250. Aha. Megyek tovább. Igen, azért ilyen nagy autóval kevesebb nem. Kevés ilyen nagy autón volt, igen. Tudtuk, hogy nem ide való, ugye? De kíváncsi vagyok rá. Én nagyon, mert ez egy nagyon szép autó és nagyon jó kis projekt ide valóan. Insignia OPC. Hát az kisebb. Az kisebb. Az sokkal kisebb. Megyek előre és keresem, de még nem találom meg Az ide való? még nincs meg az ide való. Míg János bemelegít, én keresgélek. A Phaeton 52-861. Azért jó hangja Jó, van. azért jó hangja van, meg úgy arrébb megy. Azért jó hangja van. Phaeton 52-8. Jó. Pont a kompetíción előtt van a Phaeton. Ja, igen. Héten egy ilyen autómegosztós alkalmazáson keresztül ültem egy Fiat 500-ba, egy ilyen robotizált automat. Jó, de jó hangja van. Nagyon, Na. hogy úgy tudjuk, hogy megy. Igen. Azért a V10 az... Figyelj! Itt még akár csodálkozni is fogunk. Na, úgy legyen. Hát hiába nagy a súly, meg hiába nagy a test, egész jó fordulgat. Nekem a héten átküldték a képét egy szervizből annak a kompetíciónének, annak a rendszámnak. Igen. Hogy milyen érzéseket kelt bennem, és felröhögtem és írtam a tulajnak, hogy mikor átküldte, hogy vegyük ki belőle a csippet, vagy az étjelodot, azt mehet újra. Bármikor. Szóval egy ilyen robotizált automataváltós Fiat 500-at próbáltam. Hát tolja az orrát, igen. De akkor arrébb megy. Arrébb bizony. Amikor megvan az irány, akkor azért odébb gurul. És nézd meg, hogy azért a kerekét odafesti a talajra. Rendesen. Tehát. De látszott, hogy várni kellett vele. Bele kellett emelni. Igen. Szóval azért megkönnyeztem azt a Fiatot. Ugye eszembe jutott, hogy kéne valami bizottság jóváhagyja, hogy egy autót lehet gyártani, vagy nem lehet Vagy nem. gyártani. Nem maga az autó, de az a robotizált automata, az egy kemény műfaj. Úristen, de jó hangja van tényleg, ahogy jön. Másodikra már jobb volt a kigyorsítás. Igen. Azért szerintem vagány egy ilyennel jár. Nagyon, nem? nagyon. Olyan Én azért elegáns. ebbe vissza tudnék ülni. Azért mondom, ez olyan Időmérés, cool. első kör, 50, 360, összidő, 1 perc, 34,282. Figyelj, Az ugye a teljesen Chrysler SRT 8 volt az 52-50, és a másik, az A6-os dízel, az a 49,988. Tehát egy 4 tizedet kéne faragnod Igen. ahhoz, amit úgy nagyjából belőttünk. De azt mondtuk, hogy ha 50 környéken... Igen, szerintem ha be tudnád vinni 50 alá, akkor itt nagyon nyugodtak lennénk. Jól áll ez Jani bácsinak. Ugye? Ez az ő korosztálya, idősebb Jani bátyánknak, nem? És azért meleg is, illat Azért is. megjött a hő. Úgy jön. Igen. Itt még nem hittek a downsizingba. Itt, vagy lehet, hogy hittek, csak leszarták. Igen. János, milyen az élmény? Nagyon jó. Ugye? Figyelj, kívülről is olyan hangja volt, olyan jó volt Hát nézni. meg ez a gázpedál reakció, ahogy hozzáérsz, már így megy a kocsi. Igen. Tehát egy ez azonnal. Tehát így nincs Hát azt néztük az első körben, mondjuk ha visszanézel, mind a két kanyarod látszik. Tehát, hogy a kerék az oda van festve, elég elsőre nagy a várnod szórás. kellett, igen, viszont cserébe elég nagy a szórás. Igen, mert az elején ortolós volt, és, Igen. És a második kör már sok- szűkebbre akartam menni. Hát ugye érződik rajta iszonyat nagy tömeg, főleg a sikámba kifelé, így azt hinnéd, hogy lejön szépen, és így elkúszik az autó balra, úgyhogy elsőre az a sikán kijárat az nagyon rossz volt. De alapvetően szerintem nagyon jól viselkedik. Egy icipicit mocorog a feneke, lehet, hogy Csabinak már, hogyha megmelegedett, már nem fog annyira, tehát nekem mondom, a hidegebb volt, és így azért jó volt vele menni. Annyi, hogy az automata váltani nem olyan, mint egy mai, tehát egy kicsit nehezebben reagál, olyan lassabban vált át, de ugye bármelyik fokozatban van, odalépsz a gázra, akkor már... Cserébe ott a motor. Igen, Csabi. Egyébként az időd, Jánosom, 50,360, és Csabival meghatároztunk, néztünk egy Chrysler 300 CSRT 8-at
ami 50,250, és ugye néztünk A6 Avant 3 TD-t, ami 49,988, és abban voltunk, hogy ha 50 alá pont beférne, akkor azt gondoljuk, hogy jó helyen vagyunk, és az 53-60 nekünk ez tetszik. Szerintem alapvetően jó. Mondom, ebben a körben azért még volt, Aha. mert egy kicsit a sikán az egy túl szélesre sikeredett, utólag szólok neki a ESP-t kapcsolja. Jó. Szerintem majd indítsd újra, mert az ESP-t nem kapcsolta ki rendesen, és nyomogattam, és azóta nem is akarja kikapcsolni. Elfújták, mint a gyertyát. Ott van a izére, hiába próbáltam hosszan nyomni. És dinamikba hagytad. Igen. Meg én S-be mentem, de megpróbálhatod kézivel, mert néha túl magas fokozatba hagyja. De csak ennyi, most egyszer megnyomtam. Ennyi, aha. Hiába nyomtam hosszasan, nem csinál mást. Itt vagyok, bocsánat. Nem, semmi, befejeztem a nagy megfejtésemet, szóval én azt gondolom, hogy ez a 360, amit még érdemes lenne lehozni. Tehát, hogyha 49-szel kezdődne, én meglennék. Szerintem van benne annyi, a rajtom se volt túl acélos, nem akartam annyira így elküldeni, nem tudtam mennyire lehet összefeszíteni a hajtását. De utána alapvetően szerintem a sikán volt a legnagyobb hiba, meg itt ugye nem tudtam eléggé időbe állni gázt. Mondom, főleg az első körödben, még a kijárati íven is egyszer el kellett libbenteni, azt néztük a Csabival. Tehát a második kigyorsításod az sokkal szebb volt, ha olyan lett volna elsőre, akkor ebben sok van még. Viszont abban maradtunk Csabival, hogy így néztünk kívülről, hogy mind a motorja, mind a hangja, mind a formavilága miatt úgy mindketten bele tudnánk ülni. Igen, annyi, hogy ugye ehhez a fajta menéshez túl kényelmes, meg csúszkál az ülés, ugye ez is egy ilyen küzdősport, hogy benne maradj. Viszont amint ugye nem itt mész vele, onnantól kezdve ez egy marha jó kocsi. Igen. Azt beszéltük, hogy egyedül talán a fogyasztására nem lennénk kíváncsiak. Cserébe mondjuk egyenesbe úgy odébb megy. Összességében ugye jól egyben van szerintem. Meg amikor kitalálták, akkor is egy jó csomag volt. Ekkora méretautót úgyse lehet várni a anyagvadásztól. Nem. Az egyenesbe az élmény meg megvan benne. És nézd meg az egyenesbe, jön ám rendesen. Meg szép, szerintem ez az A8 már nagyon szép formája. Nagyon, meg egyébként ezt szerintem nem nagyon avultál. Nem. Tehát ezt még mindig el tudnád mondani, hogy akár mind a mai napig megállná a helyét, és nem gondolnád, hogy ez 2000-es évek eleje közepe. 2006-os, nem? 2006-os maga a kocsi, igen. Jobb lett a kigyorsítása sokkal. Én ott átküldtem egy pici visszavétellel. Igen. Onnantól kifele már minden baj van. Volt feladat? Hát így sodródik igazából, nem az, hogy keresztbe állsz, hanem az egész így mászik el. De nagyon jó, tényleg. Ilyen elautóztak. Azban hátul csapódnak az utasok, a csúszkálnak a sima bőrülésre. Azért neked vannak perverzióid, legyünk őszinték. Nem olyanok, mint más embereknek, igen. De furcsa. Meg a hangja, ilyen, igen, az csoda. És belül is jó, mert nem ez a nagyon zavaró, hanem ez a szép, finom morgás van belőle. Csak amikor padlózott. Tehát ugye, ha simán gurulsz fel, akkor nincs ez a... Nagyon kíváncsi vagyok, hogy sikerült-e bejebb mennie. Első kör 50,791. Te nyertél. Idő 1 perc 35,752. Így is le lehet szállni. Akartam, hogy Zsóti lezuhant, vagy mi? Igen, mindenki megfordul. De nyuszik a kocsma előtt, leborul a bicikliről, és kérdezik, hogy jó vagy nyuszik, a kus, így szoktam leszállni. Igen. Maradtál te az 50,360, a 4 itt vagyok már. 4 tized. Ez nem sok egyébként, bár biztos benne, hogy lejjebb tudunk menni. Én. Nagyon szép, ráalkuszom a tulajnál. Egy évig megvett a szerelőnek, megmondom, hogy adja egy évig nekem. Igen. Te is tudsz vele csajozni. Én is tudok csajozni tényleg. Azt, hogy nem örülne annyira, de 50,700, úgyhogy egy ilyen 3,5 tizedet kaptál. Pedig nagyon tetszett a kör, főleg az első körös kigyorsítás nagyon adta. Rajt is jó volt, milyen az élmény? Már Rajtnál elmozdult, aztán utána nem gyorsítottam teljesen valamiért, tehát egy pici torpanás volt, és utána indult el. Igen, az a baj, néha felváltott egy feljebb 3-asba szerintem, és akkor ott sokat hezitál, tehát ott nem gyorsít úgy ki a 2-esbe, meg tényleg nagyon érzékeny a gázra.
hátulját egyáltalán nem mozgatta már, tehát most már csak az eleje volt, hogy az mennyire csúszik, nem csúszik, mennyire tapad be, azzal tudtam valamennyire szabályozni a dolgot, de tök jó az, hogy ilyen állapotban van. Pont ezt akartam, hogy úgy nézzük, hogy egy 15 éves autóról beszélünk. Elképesztő, tehát hogy meg ez a gázreakció, meg ez a hang, ez manapság annyira nem jellemző már az autókra, úgyhogy üdítő élmény egy ilyennel menni szerintem. Nagyon gratulálunk a tulajnak. Egyébként 2 körön, csak hogy megriasszalak benneteket, például a Tuning M3 E92 meg Maserati Gran Turismo mögött van ilyen 1/10-del, és 4/10 kap a korábban is említett 300C SRT8-tól. Tehát én azt gondolom, hogy 2 körön láthatóan sokat számít neki, hogy többet tud nagy tempóval menni már. Ugye alapvetően egyenesben nagyon jól megy, csak ugye ez az őrült tömegkanyarban nem egy annyira kedvező. Ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Facebookon, YouTube-on, Instán, és jövő héten jövünk. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.